Jó reggelt továbbra is mindenkinek, és jó reggelt Nádasdy Ádámnak is, jó aki reggelt. Itt van a vonal másik végén, de hát most már ezen a héten másodszor, ilyen senkivel nem fordult elő, csak veled, Ádám, hogy egy héten kétszer is bejelentkezhetsz. Szóval arra gondoltunk, hogy állandó perceket adnánk neked itt a reggeli startban, ha nincs ellenedre. Köszönöm. Nagyon gratulálunk természetesen az Egon Irodalmi Díj az apropójának, hogy most újra itt vagy velünk. Szerintem ez nagyon jól van. Én elolvastam az öt regényt, mert kíváncsi voltam, hogy mi a magyar irodalmi termés idén, és azt mondtam, hogy vagy a te verses kötetedre szavaznék, ha szavazhatnék, ugye ennek az a címe, hogy jól láthatóan lógok itt, vagy Harag Anitának a novellás kötetére, amit szintén nagyon erősnek, és ilyen nagyon, hogy is mondjam, sűrűnek érzek. De mindegy, szóval jól van így, úgyhogy csak ennyit akartam mondani, hogy nagyon gratulálunk. Ugye az a címe a verses kötetnek, hogy jól láthatóan lógok itt, és hát van is egy címadó vers, aminek ugyanez a címe, hogy jól láthatóan lógok itt, és szerintem, bocsánat, hogy a telefonomat nézegettem, csak nekem elektronikusan van meg a te verses köteted, és az úgy kezdődik, hogy két felhő között ím lógva maradtam, a lábam kalimpál a semmibe. Ez egy ilyen elég erős életérzés, hogy a semmi nincs, mintha az ember lába alól kihúzták volna a talajt. Miért ez a címadó vers? Mert az egész időszakra, amiben születtek a versek, ez a jellemző? Igen, talán ezt mondhatjuk, igen. Egy év alatt keletkeztek ezek tulajdonképpen, és ezen belül volt, beteg voltam nagyon, meg úgy is volt, hogy nyugdíjba mentem. És hát az is sokat számít. 40-valahány éven keresztül tanítottam az Eötvös Loránd Tudományegyetemen, és persze mindig mást is csináltam mellette, de azért az mégiscsak a napi feladat volt. És aztán van nekem egy párom, aki meg most Londonban dolgozik, mint orvos, és ha már nyugdíjba mentem, hát akkor logikus volt, hogy az időm nagyobb részét akkor hát ő vele töltsem, mert már nem kellett heti szinten itthon lenni. De bizony ez is olyan volt, hogy valahogy, mintha kalimpálnék valahol Európa légterében, hiszen elég sokat kellett ide-oda. De amúgy ez a hangulat, vagy ez az életérzés a verses kötet teljes egészére igaz, vagy érvényes? Nem, mert vannak olyanok, ahol kifejezetten hát az élet vége kerül szóba, hát öreg vagyok, és az embernek ugye ez eszébe jut. Meg vannak olyanok, ahol talán inkább a múltra tekintek vissza, a szüleimmel kapcsolatban, akik hát ugye idős emberek voltak már a vége fele, és mint amilyen én most vagyok tulajdonképp, és belegondol az ember, hogy nekem van két lányom, de hát azokat se fogom én már öregasszonykorukban látni, és hát ez így van rendjén persze, de mégiscsak milyen érdekes. Az előző verses kötetem úgy érzem, hogy nem volt elég komoly, nem volt elég súlyos. Akkor magamban úgy is gondoltam, hogy hát jó, hát tulajdonképpen nem nagyon történik semmi velem, hát akkor miről írjak, de zárójelben meg kell jegyeznem, hogy remek költők vannak, akikkel semmi nem történik, és mégis nem tudják írnak. De hát én nem ilyen vagyok. És akkor erre, mint hogyha az Úristen azt mondta volna, hogy jó van, fiam, hát azt akarod, hogy történjen valami, akkor kapsz egy jó kis betegséget, és akkor majd meglátod, hogy milyen az, ha történik valami. De miért egyébként egy költő könnyebben kap ihletet, vagy könnyebben ír? Mi a kulisszatitka a versírásának? Tehát, hogyha baj van, akkor könnyebben ír? Igen, azt szokták mindig mondani, hogy hát például a párkapcsolatban is, hát nem, hogyha egy boldog, stabil kapcsolatban, szerelemben él valaki, abból hát úgy nem szoktak jönni a versek, de ha baj van, a veszteség, a szakítás, az elhagyás, vagy a reménytelen, meg nem szerzett, meg nem kapott szerelem, hát abból bizony jobban jönnek. De hát ezt gondolom már csak az irodalomban általában is így. Annyira sok mindent lehetne kérdezni, de azért az bennem egy nagy kérdés, hogyha az emberrel hirtelen történnek a dolgok, tehát hogy hirtelen beteg lesz, vagy hirtelen nem találja pontosan a helyét a világban, ha hirtelen egy picit az identitásából elvész egy darab, hiszen az, ami tulajdonképpen definiált téged, ez a tanárság, akárhogy is, tehát értem, hogy írók mindenféle vagy, de ez a tanár, hogy te egy legendásan jó tanár vagy, szóval hogyha mindez egy picit elvész, hogy ezt mennyire emészti belül az ember, és miért érzi abszolút kényszerét, vagy szükségét, hogy ezt versekben közzétegye, másnak is megmutassa?
a fájdalmát a betegséggel kapcsolatban, vagy az elmúlás feletti aggodalmát. Miért? Alinda, erre nagyon egyszerűen tudok válaszolni, de ne vegyétek önteltségnek. Azért versben, mert kiderült az évek során, hogy tudok versben írni. Ez olyan, mintha egy operaénekestől megkérdezett, hogy hát miért, mint tenorista fejti ki tevékenységét, és erre az a válasz, hogy mert tudok énekelni. Kiderült, hogy ez megy. És hát ha az embernek az megy, akkor csinálja azt. És ha kőfaragó, akkor faragjon szépen köveket, mert akkor az megy neki. Tehát ez nem igazán egy választás kérdése, hogy otthon ülök, és azt gondolom, hogy hát akkor komponáljak egy szimfóniát, vagy faragjak egy szobrot, vagy írjak egy verset. A csodákat. Én más nem tudok. Igen, de tudod, mi érdekel benne? Nem csak az, hogy miért épp verset, hanem hogy miért tartod szükségét, hogy leírd, hogy gőgös vagyok, vagy kevély vagyok, hogy miért tartod szükségét, hogy leírd, hogy szerint, hát mondjuk ez, oké, egy fontos dilemma, hogy szerintem a halálom után ő nem lesz már, ez Istenre vonatkozik, tehát hogy nem lesz kapcsolatotok, vagy hogy a pokollal hogyan kell szembenézni, mondjuk oké, te Dante isteni színjátékát fordítottad újra, igen, tehát ez egy nagyon valid kérdésfelvetés, hogy a pokollal igen, hogyan kell szembenézni. Csak azt akarom mondani, hogy ezek nagyon mélyről jövő kérdések, és a legtöbb ember nem, hogy másnak nem mondja el, hanem magának sem teszi föl. Uha, hát mit mondjak erre, hogy talán érzékenyebb vagyok ezekre, mint mások. Vagy úgy érzem talán, hogy mint aki járt egy egzotikus helyen, és akkor arról be kell számolni a útinapló, hogy kérem, én jártam a pokolban, akár úgy, hogy Dante poklával foglalkoztam, mint fordító, akár hát például a betegség révén, de hát az élet más, hogy nem kellemetlenségei révén is. És akkor erről be tudok számolni. De jártál a pokolban? Vagy csak felteszed a kérdést, hogy milyen lehet járni ott? Hát felteszem a kérdést, hogy milyen lehet járni. Nem merek én erre válaszolni, Alinda, mert nem tudom, nehogy az Úristen meghallja, és azt mondja, hogy ja, fiam, na, akkor most gyere, most akkor tényleg megmutatom, hogy milyen beteggel azért vigyáznék. De tényleg azt hiszem, mint aki úti könyvet ír. Hát ugye részben büszke arra, hogy ő ott volt, és visszajött, és túlélte az egészet, és nem kapott maláriát, stb. Részben, hát küldetés, hogy tanácsokat akar adni másoknak, hogyha oda kerülnek az életnek, most ugye különböző nehézségeire gondolok, vagy furcsaságaira, vagy kellemetlen helyzeteire, szégyenbe kerülni például, az néha nagyon-nagyon rossz, az néha még a betegségnél is rosszabb. Hát, van, aki azt mondja, hogy a szégyen az mindennél rosszabb. Hát igen. Hát ilyesmi. Jó, van, aki meg azt mondja, hogy a gőg mindennél rosszabb, meg a kevésség, és ez visszaköszön a kötetedben, mintha te is osztanád ezt a véleményt, vagy önkritikusan magadra tartod érvényesnek. Hát igen. Dante saját magára is ezt tartja érvényesnek, hogy ha ő majd a túlvilágra kerül, akkor bizony ez lesz, mert hát ugye az, hogy nyilván ő nem lop, meg ilyesmi, nincsenek az ő bűnlajstromán, de az, hogy magát a legnagyobb költőnek tartja, és hát így ebbe így kevékedik, abban benne van. Ez most engem is fenyeget, mert Egon-díjas lettem, és az nem akármi, mert ezt egy nagyon komoly szakmai zsűri adja. Nem, hát van van egy vers, ahol valaki Szent Péter előtt állva megkapja a visszautasítást, hogy menjen csak vissza a pokolba a többi bűnöző közé, és ott a többi bűnöző ismerteti rá tulajdonképpen, hogy hát öregem, te tényleg azt hitted, hogy tökéletes vagy, hát olyan gőgös vagy, hogy az, ami elképesztő a saját tökéletességedre. És így merült föl bennem a kérdés, hogy tulajdonképpen ez önkritika is, hogy az ember azt hinné, hogy tökéletes, de ha azt hiszi, hogy tökéletes, gőgös, tehát abszolút tökéletesség nem létezik, az a felismerés. Így van. Igen. Azt akartam csak öntől kérdezni, mert ugye a héten már tényleg másodjára beszélünk. Először ugye az új kötetéről, most pedig az Egon irodalmi díjról. Ezt hogyan nem vette át? Tehát ez hogyan működik egyébként? Levélben, e-mailben értesítik? Ugye ez egy Igen. Az Egon biztosító vállalat egyik vezető tisztviselője felhívott, azt hiszem a kommunikációs igazgató felhívott, egy nappal hamarabb, mint hogy ezt nyilvánosságra hozták volna, és elmondta, hogy az ő általuk felkért zsűri, ugye, aki hát az ő pénzükből végzi ezt a tevékenységet, engem választott az 5 rövid listás könyvből, és mondta, hogy hát mindig az a szokás, hogy először az áldozattal
közlik ezt az örömteli hírt, de én addig hallgassak. Kérdeztem, hogy a Magvető kiadónak se mondhatom meg, ugye, mert ők adták ki a könyvemet. Azt mondta, hogy ne. És akkor másnap reggel valóban, hát mindenféle fórumokon ezt közzétették. Hálával tartozom nekik, mert hát ők a saját pénzüket adják ebbe, ez egy igazi szponzorálás. Hát ennyi, most csak jelképes az ennyit egész. Ennyit lehet átvenni, így lehet átvenni most karanténban. Igen. Hát Ádám, jó karantént, bocsánat, hogy félbeszakítottak, hogy jó karantént neked, és ilyen termékeny karantént, mint amilyen mostanában a te életed. Köszönjük szépen, hogy itt voltál velünk a héten másodszor is, és gratulálunk még egyszer. Köszönöm.